Sziasztok, üdvözlök mindenkit, Péntek Csaba vagyok, a Vegan Business Circle alapítója. Itt ül velem szemben a stúdióban Bíró Attila, a Sweet Gorilla mentes torta műhely tulajdonosa, aki a Vegan Business Circle legrégebbi tagja, illetve most már idén március óta a VBC magyarországi csoportjának csoportvezetője. Szia Attila! Szia! Kérlek, mesélj arról egy pár szóban, hogy ki vagy te, mivel foglalkozol, és hogy miért csatlakoztál annak idején 3 évvel ezelőtt a Vegan Business Circle közösséghez. Bíró Attila vagyok, a Sweet Gorilla mentes torta műhely alapítója. Nem mindig ezt csináltam, amikor annó csatlakoztam, akkor még egy vegán pizzériát vezettem. Igazából én a Balatontól nem messze 5 kilométerre lakok, 2 kisfiú apukája vagyok, és van egy csodálatos feleségem, aki támogat munkában és minden egyébben a vállalkozás fejlesztésben. Jelenleg Óbudán üzemeltetünk egy tortaműhelyet, ahol gluténmentes nyersvegán tortákat készítünk, főképpen viszonteladók számára, de magánszemélyek is tudnak a webshopunkban vásárolni. Annak idején, amikor a pizzériát nyitottam, és ezzel rákanyarodok, hogy miért csatlakoztam a VBC-hez, akkor én teljesen más területen dolgoztam, és 0 tapasztalattal rendelkeztem a vendéglátás területén, és kapcsolataim sem voltak egyáltalán sem a vendéglátós, sem a beszállítói, sem a partneri körökben. Gyakorlatilag a nulláról kezdtem el, egy ilyen belső motivációt követve, amit a veganizmus drive volt, a Green Gorilla vegán pizzériát. Akkor még főállásban dolgoztam máshol is, és egy könyvbemutató kapcsán sajnos betegség miatt csak otthonról kamerán keresztül láttalak téged és egy másik vegán társunkat megjelenni a pizzériába, a könyvbemutatón, és utána jött ez az információ, hogy te a Vegan Business Circle-t megalapítottad, és nyitva van, lehet csatlakozni. És mivel ez egy kapcsolatépítő, egymás segítő közösség, nekem nagyon adta magát a dolog, hogy 0 kapcsolattal, tapasztalatlanul belevágtam egy teljesen új területbe, ráadásul ez egy vegán üzleti közösség, tehát nem volt kérdés, hogy nekem csatlakoznom kell ide. Mi volt számodra a legpozitívabb élmény az elmúlt 3,5 év során? Volt a legpozitívabb, akkor kiemelem a mastermindokat. Az első mastermind az nagyon tanulságos volt, és igazából onnan számítva az életemre is nagyon pozitív hatással volt. Beültünk az első mastermindra, ahol én előadtam, hogy főállásban dolgozom, teljesen más területen, emellett viszek egy pizzériát, ahol ugyan nem vagyok bent napi szinten a pultban, de azért a háttérmunkát egyedül végzem, és adott esetben be is állok a pultba. És hogy emellett még, ugye én a Balaton mellett lakom, a pizzéria Budapesten volt, és ott van még a család is, tehát hogy a timetable-öm az nagyon keszekusza, és nem találom, nem tudok ebben rendet vágni, ki milyen időmenedzsmentet használ, segítsetek nekem ebbe. És volt ott egy szintén Vegan Business Circle tag, Nagyernyei Gyula, aki rám nézett, és csak annyit kérdezett, hogy ember, hogy nézel te ki? Hát milyen időmenedzsmentről beszélsz? Mesélj nekem az egészségi állapotodról, hogy mennyit pihensz, milyen a kapcsolat a családoddal, a feleségeddel, erről beszélj egy picit. És akkor kicsit belementünk, ott akkor pont volt egyébként a párkapcsolatomban is probléma, meg elég türelmetlen voltam a fiaimmal is, és Gyula azt mondta, hogy jó, mielőtt bármiről beszélnénk. A 2 gyerkőztől függetlenül menjetek el egy hétvégére 2-esben a pároddal, csak egymásra figyeljetek, hagyjatok magatok mögött mindent, beszéljétek át a dolgaitokat, aztán csak érezzétek jól magatokat egymással. És eddig az elképzelhetetlen volt nekem, hogy gyerekek nélkül mi 2-esbe elmenjünk, akkor már egy jó pár éve, nem tudom most pontosan számogatni kellene, nem vagyok jó a dátumokban, de mondjuk 3 éve mi 2-esben nem voltunk sehol, és elképzelhetetlenek tartottam azt, hogy mi gyerekmentesen valahova elmenjünk, mert a 2 gyereket együtt nem vállalta be senki, eléggé harcos volt a kapcsolatuk, de igazából Gyula mondta, hogy ez csak akarat kérdése, hogyha akarod, megoldod. És végül is az egyik fiunkat veszprémi nagyszülőkhöz, a másikat pedig Füzesebonyeger mellett lakó másik nagyszülőkhöz vittük el. Ez eddig nem jutott eszünkbe, mi pedig elmentünk középre egy vendégházba egy hétvégére, és nyugodtan mondhatom, hogy ez az életemet változtatta meg ez a hétvége. Úgyhogy
Ez volt a legpozitívabb, amit én a VBC-től kaptam, és utána folytatódott főleg a mastermindok számomra nagyon erős dolgok. A régi munkahelyemről való kilépésre való végső lökést is egy mastermindon kaptam meg egy ott jelenlévő barátomtól. Úgyhogy igazából azt mondom, hogy a Gyula által javasoltak, de hogy a sorban szorosan követik utána a mastermindon érkező tanácsok. Tehát köszönöm, hogy megosztottad ezt az élményt, tehát hogy gyakorlatilag emberileg segített neked ez a közösség abban, hogy kigyere abból a mentális állapotból, amiben akkor voltál, és egy új perspektívából szemléld a vállalkozásodat, illetve a magánéletedet, illetve az idő gazdálkodásodat. Igen, és az a meglátásom, most így már hosszabb ideje vagyok vállalkozó, hogy ha a vállalkozásomban probléma van, akkor az én problémámból ered. És először meg kell oldani a saját problémámat. Lehet ez mentális, lelki probléma, esetleg nem jó fókusz, nem jó célok, rossz magánélet, de hogyha te rendben vagy, mint ember, akkor utána tud rendben lenni a vállalkozásod is. Tehát először magamat kellett rendbe rakni, az sikerült. Hát most még a vállalkozásomat azért még teljesen rendbe kell rakni, de hogy szépen és stabilan haladunk fölfelé azóta is. Említetted a vállalkozásodat. Milyen eredményeket hozott neked az elmúlt 3,5 év során a Vegan Business Circle közössége? Ugye az egyik erős pillérünk az, hogy itt új üzleti kapcsolatok születnek az üzleti reggeliken. Tudom, hogy te ezt számszerűsítetted is, te kiszámoltad tavalyi évben, hogy mennyi volt az extra árbevételed, hogy kérlek, mesélj erről. Az elején igazából még nem voltak ilyen erős méréseink, és én azt gondolom, hogy egy étterem, egy pizzéria nem is mérhető annyira, hogy mit hoz egy ilyen kapcsolódás. És igazából az nem is ment jól, tehát hogy az egy zsákutca volt, rossz helyen volt a pizzéria, ezt utólag már tisztán látom. A koncepció az nem volt rossz, de nem oda kellett volna elhelyezni, és abban is sok segítséget kaptam, hogy hogyan lépjek onnan tovább. Tehát, hogy az, hogy egy vállalkozásom becsődölt, az nem az én csődöm. Én ebből tanultam, kifizettem a tandíjat, nem volt olcsó, de megérte, és a kapcsolataim révén és a kapott szakmai és emberi támogatás révén és ötletek révén tudtam továbbvinni a cégemet úgy, hogy váltottunk egy másik szegmensre, vendéglátásból élelmiszergyártásra váltottunk, és ugyan már a pizzériában is készítettük a tortáinkat, de a váltáskor arra fókuszáltunk 100%-ba, és ez egy nagyon jól mérhető és nagyon jól skálázható tevékenység, és ezért tudtam pontosan megmondani, mert hogy most már pontosan mérünk mindent, hogy a tavalyi évben a forgalmunknak a 60%-át vagy közvetlenül, vagy közvetett módon, de a VBC-ben született kapcsolataimnak köszönhetem. Hogyan érted ezt el? Mit kellett neked ezért tenni, hogy ezt meg tud valósítani? Hát azt hiszem, én voltam az egyetlen tag, aki nem hiányzott egyetlen üzleti reggeliről sem. Egyszer csak a fejemet dugtam be a függönyön, mert akkor éppen, ha jól emlékszem, covidos voltam, vagy valami hasonló súlyos betegség volt rajtam, de hogy ott voltam minden reggelin. Ugyan nem voltam az elején nagyon tudatos kapcsolatépítő, de ösztönösen megtaláltam azokat a társakat, akikkel tudtam együtt dolgozni. És tehát utána is mentem. Tehát nem csak azt mondom, hogy van itt egy ember, aki nekem esetleg jó partner lehet, és de jó, hogy itt volt, majd valamikor beszélünk, hanem ha azt gondoltam, hogy valakiről, hogy ő tud nekem segíteni, és én neki, tehát tudunk mi együttműködni, akkor én ennek utána mentem minden egyes alkalommal, és végigjártam addig, amíg onnan nem jutottunk, hogy létrejött az együttműködés, vagy megismertük annyira egymást, hogy rájöttünk, hogy ez így közöttünk nem fog működni. De lejártam mindent. Ajánlanád te másoknak is a Vegan Business Circle üzleti közösséget, és ha igen, akkor pontosan kinek? Ja, nem ajánlom. Az eddigiekből azért remélem kiderült, hogy én ezt egy nagyon jó dolognak tartom. Nyilván nem véletlenül vállaltam ennek a csoportnak, a magyarországi csoportnak sem a vezetését. Igazából azt mondom, hogy én nagyon széles rétegeknek ajánlanám a Vegan Business Circle-t. Még ha nevünk az is, hogy Vegan Business Circle, nem szükséges vegánnak lenned ahhoz, hogy csatlakozz hozzánk. Igazából elég, hogyha egy olyan közösségre vágysz, ami támogat téged, érdekel téged a fenntarthatóság, az állatvédelem, vagy egyszerűen csak szeretnél
kapcsolatokat és tudást bővíteni. És ezek közül bármelyik téged érdekel, és a céged etikusan működik, akkor szerintem közöttünk a helyed, mert biztos vagyok benne, hogy jó együttműködések születnek, és jó kapcsolatokat fogsz tudni építeni nálunk. Szerintem a leghasznosabb ez olyan kis cégeknek, akik elindultak az úton, rendelkeznek már egy stabil árbevétellel, de szeretnének további támogatást, esetleg magányosan mennek az úton, és szeretnének vállalkozótársakkal találkozni, szeretnének új tudásanyaggal bővülni, fejleszteni a vállalkozásukat, és kapcsolatokat szeretnének építeni a saját szegmensükben. Tehát nincs olyan, akinek nem ajánlanám, inkább így válaszolnék erre a kérdésre. És mit tanácsolnál azoknak, akik ezt pontosan érzik, meg tudják, de még hezitálnak, mert esetleg időhiány miatt, vagy egyéb okok miatt még bizonytalanok abban, hogy itt van-e a helyük köztünk? És már vendégként voltak nálunk, tehát hogy megtapasztalták ezt a közösséget, vagy még csak kívülről figyelnek minket. De nagyon sok olyan van, aki tudja, hogy létezünk, de még egyelőre nem szánta rá magát, hogy közelebbről megismerje, hogy mi a VBC, és eljöjjön hozzánk. Tehát kiről... Ha jól értem, akkor az első tanács, hogy jöjjenek el, nézzék meg személyesen, igen. Próbálják ki a évi két vendégalkalom egyikét legalább. Így van, tehát hogy azt tanácsolom mindenkinek, aki valahol már hallott rólunk, és így egy picit is megmozgatta az agyát ez a gondolat, hogy Vegan Business Circle, vagy a figyelem egy picit ide irányult, hogy ez lehet, hogy hasznos dolog, jöjjön el, nézze meg, hogy kik vagyunk, mit csinálunk, hogyan működünk, mit ajánlunk, mit tudunk mi adni más üzleti közösségekhez képest, és győződjön meg, hogy ez az a hely, ahol ő szeretne új kapcsolatokra, új ismeretekre, új barátokra szert tenni. Köszönöm. Még zárásként arra kérlek, hogy mondj egy pár szót a vállalkozásodról, hogy miért érdemes titeket választani, mivel vagytok jobbak, mint a többi hasonló mentes tortagyártó cég, illetve hogy kihez keresel kapcsolatot. Hát ez mindig egy ilyen fogós kérdés, hogy mivel vagyunk mi jobbak. Igazából vannak más tortás cégek is, desszertes cégek, akik igazán jók. Kiemelni főleg a magánszemélyek felé szeretném azt, hogy a mi webshopunkban nagyon-nagyon egyszerű a vásárlás, már Budapesten több ponton is át lehet venni a tortáinkat, és vidéken is van Veszprémben átvevő pontunk, illetve törekszünk a jövőben arra, hogy minél jobban lefedjük az országot átvevő pontokat. Az én álmom az, hogy 2 éven belül minden megyeszékhelyen ott legyen a Sweet Gorilla torta valamilyen átvevő ponton. És hogy miért érdemes minket választani? Rohadt jó fejek vagyunk, őszinték vagyunk, és nem utolsó sorban árértékarányban szerintem nagyon jó tortáink vannak. Egyébként csak magában a torta is nagyon jó. Már kóstoltad, te mit gondolsz erről? Abszolút, ezt egyértelműen tanúsíthatom. Köszönöm szépen nagyon a beszélgetést, sok sikert kívánok a vállalkozásodhoz, illetve nagyon jó kapcsolatépítést kívánok a Vegan Business Circle közösségében. Köszönöm szépen, és az interjút is. Gyere el hozzánk te is, próbáld ki a Vegan Business Circle kapcsolatépítő üzleti reggelit vendégként, és hogyha tetszik, akkor utána csatlakozz hozzánk állandó tagként. Bővebb információkat a www.veganbusinesscircle.com weboldalon találsz. Köszönöm a figyelmet!